Ha faragni kívánunk, akkor alapanyagért nem kell a világ végére utaznunk, hiszen Magyarország híres természeti kincseiről, így természetes köveiről is. Így hát, ha faragni kívánunk, válasszunk magyar követ. De melyek is ezek? Nézzük sorra a legismertebb természeti köveinket. Az első a sóskuti mészkő. Halvány, sárgás, krémszínű, porozusos, puha mészkő. Jól megfaragható, megmunkálható, és kültéren, beltéren egyaránt hasznosítható. Felhasználható építőkőként, azaz faragott építő elemként, illetve díszítő faragásra is alkalmas. A következő kőzetünk az édesvízi kemény mészkő, például sütőről vagy éppen budakalászról. Az előzőhez hasonlóan szintén krém színű, vagy inkább a bézsnek különböző világosabb vagy sötétebb árnyalata között mozog. Mivel ez már egy kemény mészkő, ezért megmunkálhatóságának a lehetőségei jóval szélesebb intervallum között mozog. A teljes durva felülettől a csiszolton át az egészen fényes, azaz fényezett felületig tart. Természetesen közben a színének árnyalatai is folytonosan változik, pontosabban mélyül. Harmadik kőzetünk szintén kiváló minőségű kemény, üledékes mészkő, tardosról, az úgynevezett tardosi mészkő. Azonban ez a kőzet kicsit kilóg a sorból. Egyrészt, ami nyilvánvaló, az maga a színezete, hiszen ez vöröses árnyalatú. Másrészt a kőzetnek a szerkezete, illetve a szövetéből adódóan egészen más a megmunkálásának módja, másképp viselkedik a behatásokra. Őszintén szólva azért ehhez már föl kell tűrni kissé az ingújunkat, kell némi tapasztalat ahhoz, hogy uraljuk annak viselkedését, viszont ha végig megyünk a feladatokon, akkor ez a kőzet szintén alkalmas a kiváló megmunkálásra.